Nem, ez nekem túl erős. Kérem, vegye el. Köszönöm. Azért jó lesz, fiacskám, vigyázni. Mi újság? Jobban vagy, tata? Jobb volna ezt az egészet kicserélni. És? És hozhatsz nekem is egy pohárkával. Gyertek, gyerekek! Köszönöm. Egészségedre. Ülj le, Lívia. Ti hárman holnap lementek Szolnok megyébe, és körülnéztek egy kicsit. Én nem tudok lemenni. Miért nem? 3 napja be vagyok jelentve orvosi kivizsgálásra. Csak nem valami komolyabb baj. Nem hiszem. Legalábbis remélem. Mi van veled, Lívia? Semmi. Nem vagyok jól, fuldoklom. De nem érdekes. Hülye. És mit érzel? Azt, hogy nem tudok aludni. Nem tudok aludni. Ahogy gondolod. Akkor ti ketten utaztok le. És aztán megírjuk? Megpróbáljuk. Szervusz. Látod, ott jönnek már. Hogy a te ezt választotta? Ő választott engem. Hogy léped be? Önként lelkesen, ugye? Jobban tudja azt az elvtárs, mint én, hogy megy előre a történelem kerekkel. Lánc, talpas, kerék. Az jobb, ha szépen idejében fölkapaszkodik rá az ember. Maga volt az egyetlen jelölt? A falué? Egy pontos embernek tart téged a járás és elnök elvtárs. Mi van? Gyere be a te én istálóba, van ott egy kis probléma.
És maga miért lépett be? A bátyám az elnök. Mit akar maga azzal az Asztóriával? Semmit. Rágyújt? Az nekem gyenge lesz. Nem kell nagy estéig. 5 perc múlva itt találkozunk. Jó. Örülök, hogy eljöttél. Most már én is. Várjál. Nem bántad meg? Olyan furcsa. Majd éjjel. Jó. Lívia. Jaj. Gyönyörű. Csinálsz meg, ő folyton hátra. Tessék. Egészségedre. Egészségünkre. Egészségére. Aztán remélem, jót írtok rólunk. Javaslom, ígyunk az elnök elvtársra. Ha csak el ne bízza magát. Attól én nem félek. Az az igazság, elvtársnő, hogy én elnöknek születtem. És minek született az öccse? Balfasznak. Drága aranyos elvtársnő. Nagy idők tanúi vagyunk. Nyilván.
doktor elvtárs, hogy volt az a történet az Asztóriával? Elmondaná nekem? Mi a sztoriával? Amikor fölvitték az embereket a szállodába, Budapesten. Ja, Peste. Hát tartottak az elvtársak egy kiokosító tanfolyamot a tekintélyesebb gazdáknak, hogy megnyerjék őket a TS ügynek. Aha. És ezen az elnök is ott volt? Hát persze, hogy ott. Az öccse is? Aha, ő is. Azt hiszem, hogy zárszámadáskor már nem ő húzatja. Miért? Behozta az embereket, kész. Vittek bennünket, vagy 20-unkat, akinek szava volt. Ott aztán azt mondta egy elvtárs, na, emberek, ebből a szállóból egy tapottat se, de amíg itt vannak, ehetnek, ihatnak, amennyit csak bírnak. És a szeminárium? Nem volt hosszú. Azt mondták, emberek. Addig innen el nem mennek, amíg be nem ül a fejük lágya. A forgóajtó előtt őr állt. Egy hét múlva aláírtuk. Elsőnek a bátyám, aztán a Pikai Béci, aztán a Pozsár Bandi, a legvégén én is aláírtam. Elnök elvtárs! Maga az Asztóriában született elnöknek? Na, ide hallgasson, elvtársnő. Mondok én magának valamit. Voltam én már hős magyar honvéd a Donkanyarban. Aztán meg büdös hortibaka a fogolytáborban. Aztán földhöz juttatott új gazda. Aztán lettem Kulák Bérenc. 56-ban én is vittem a zászlót. Jó, megkaptam érte a magamét. Most meg elnök lettem, mert ez nekem már jár. No. Erre országban
Mi van? Ideges vagyok, nem tudok aludni. Elnöknek születtem. Ez igen, ez teli találat. Maga megtalálta a megfelelő embert, a sztorit és a címet is. Gratulálok. Szóval mehet? Nem. Akkor viszont én mehetek, viszontlátásra. Nem. Nézze, Éva,
Ez a cikk nagyon jó. És nagyon fontos nekünk. De az Astoria ügy nélkül. Ez a kis epizód azt a látszatot kelti, mintha mi még mindig az 50-es években lennénk. Nem, Éva, nem vagyunk ott. És egyre kevésbé vagyunk ott. Erdős elvtárs, mi a garancia arra, hogy nem tartunk már ott? Mi, akik nem akarjuk az 50-es éveket. Erdős elvtárs, gondolja, hogy az 50-es években akarták az 50-es éveket? Nem marháskodjon, Éva. Maga egy okos nő. Maga és én csak akkor tudjuk továbbvinni ezt a lapot és végezni a tennivalónkat. Ha képesek vagyunk egy bizonyos X mennyiségű okos kompromisszumra. És értelmesen csupán arról vitatkozhatunk, hogy meghatározzuk végül is, mennyi legyen az az X. És úgy gondolja, hogy az Astoria ügy már túl van. Túl van. És miért? Meddig játsszuk még azt, hogy ami kellemetlen, azt gyorsan bevágjuk a fiókba, vagy besöpörjük a szőnyeg alá? Jaj, Éva, addig, ameddig muszáj. Amíg ezt követeli tőlünk a helyzet. Milyen helyzet? Mondja, maga valóban nem érzi. Nem érti, hogy a most és az itt kimondható igazságoknak valahol határa van az Istenik magának. Engedje meg, hogy most visszakérdezzem. Valóban nem érzi, hogy a leírt és kimondott hazugságnak is van valahol határa? Annak vajon hol van a határa? Maga nekem ne adjon leckét igazmondásból. Többet szenvedtem az igazamért, mint maga. És nem csak azt tanultam meg, hogy mikor nyissam ki a számot, hanem azt is, hogy mikor hallgassak. És hogy melyik az a pillanat, amikor a belét kell kitaposni valakinek. Most menjen szépen át a másik szobába. Javíts át a cikkét. Egy fél óra múlva itt várunk. Kurva élet. Köszönöm. De én nem tudok hazugságokat írni. Viszontlátásra. Várjon csak. Én fogom meghúzni a cikkét. És rögtön leadom szedésre. Szeretném, ha már a holnapi számban olvashatná. Ha egyetért ezzel, lent várja az autó. Már is indulat a következő riportjára. Nem akármilyen ember maga. Erdős elvtárs. Viszontlátásra. Hová megy? Sétálni a Margit szigetre. Vagy a 3 huszárba. Haza az édes jó anyukámhoz. Moszkvába, New Yorkba, a Holdra. Semmi köze hozzá! Χασάν, τα μαθες. Τώρα μπορείς να βγάλεις άδεια. Εύκολο. Πολύ απλά. Άδεια παραμονής. Νόμιμα πράγματα. Σχολείο για τα παιδιά. Ασφάλιση, νοσοκομεία. Πώς? Τώρα βγάλε άδεια παραμονής. Πάρε τηλέφωνο στο 1464 και φτιάξε αμέσως τα χαρτιά σου στο Δήμο της περιοχής σου. Έως 2 Αυγούστου. Δεν θα έχεις άλλη ευκαιρία, Χασάν. Γιατί να κρύβεσαι πια. Βγάλε άδεια παραμονής και μείνε νόμιμα. Είναι καλό και για σένα και για όλους. Στο πλωμάρι Μυτιλήνης. Από το 1860. Ούζο Βαρβαγιάννη. Το αυθεντικό ούζο πλωμαρίου που αγαπάμε. Εξαπάτησε μια ολόκληρη οικογένεια για ένα όραμα. Την τρελή αγάπη του για το σινεμά. Αφιέρωμα στον Ιρανικό κινηματογράφο.
Close Up του